titeket újra itt a videómban. Én Timi vagyok, és egy újabb videót hoztam nektek. Amint tudjátok, az utóbbi időben posztoltam ki egy Rossmann Hall videót, ahol beszereztem egy Izana Hyaluron Sav szérumot. Az Ildikó Beauty csatornáján találkoztam először evel a szérummal, nagyon megtetszett, ahogy ő róla beszélt. Elmagyarázta, hogy milyen hatása van az ő arcán, hogyan használja, mikor használja, mit vett észre használat után, és valahogy így nekem nagyon-nagyon megtetszett. Azt is látom, hogy többször újra vásárolta, így arra gondoltam, hogy én is megveszem. Szerintem egy ilyen 2-3 hete, lehet több is, egy Rossmann Hall videóban megmutattam nektek, hogy megvásároltam én is ezt a szérumot, és azóta használom. És arra gondoltam, hogy elmondom nektek az eddigi tapasztalataimat vele kapcsolatosan. Erről a szérumról lenne szó, ez a Izana Hyaluron Triple, egy semmit nem ír rajta magyarul, úgyhogy sok mindent nem tudok róla mondani. A lejárat ideje 2023. március, úgyhogy elég sokáig fel lehet használni. Ami nagyon tetszik a kiszerelése, egy ilyen csavaros kis üveg, és kipattan a tetejéből a gombocska, így kinyitod, és akkor ezáltal a kis gombocska által kinyomod belőle a szérumot. 30 ml-es szérum, én kb. A picivel kevesebb, vagy picivel több, mint a fele van még meg belőle. Reggel este szoktam használni, nem használok semmilyen más szérumot, csak őt, úgyhogy elég könnyen észrevettem a pluszokat és a minuszokat, mivel nem használok reggel egyfajtát, este másfajtát, vagy nem teszek többet az arcomra, így nem tudom azt mondani, hogy nem biztos, hogy ez a szérum, vagy nem biztos, hogy ez a termék. Legeslegelsőnek, még mielőtt belecsapnák, ezekkel a krémekkel szoktam használni, a CeraVe-t használom a reggelente, és ezt a éjszakai maszkot használom este. Ugyanúgy ez is hyaluron savat tartalmaz, és nagyon jó. Azért értem ki rájuk, mert őket már régebb óta használom, és tudom biztosan, hogy nem okoznak irritációt a bőrömön, vagy nem hámlik tőlük a bőröm, nem szárad ki, és így, mivel őket, ezt a két terméket már tudom, hogy még mit, hogyan csinál, így könnyű volt észrevegyem neki a hatásait. Mert tudtam, hogy például ő hidratál éjszakára, de nem annyira, hogy azt mondjam, hogy még reggel hidratáltan érzem a bőrömet. Ő viszont egy nagyon zsíros krém, tudom azt, hogy nehezen ivódik be a bőrbe, de így észre tudtam venni, hogy evel még nehezebben, vagy könnyebben bemegy, úgyhogy tudtam, hogy viszonyuljak a szérumhoz kapcsolatosan. Szóval, 30 ml-es szérum és 1600 forintért lehet beszerezni a Rossmannnál. Esetleg, ha van kuponotok, vagy egy végösszegi kupon, nagyon jó árba hozzá tudtok jutni. Én felhasználtam egy 33%-os kupont rá, és így ilyen 1100-1200 forintért vettem meg. Szerintem egy nagyon jó ár volt, és amióta megvettem, azóta nem mondom azt, hogy rendszeresen, reggel, este használom, mert voltak olyan napok, hogy lusta voltam a teljes arcápoláshoz, így csak nem mostam az arcomat, maximum löktem fel egy fényvédőt és semmi más, úgyhogy nem tudom azt mondani rendszeresen, de 7 napból minimum 4-5 biztos használtam reggel, este. Az utóbbi időben említettem nektek, hogy nem figyeltem annyira oda az arcápolási rutinomra, így ismét megjelentek ezek a kis vörös foltok az arcomon. Amíg megjelent, az itt volt a
szemöldököm közt, és teljesen itten az orromnál mindkét oldal. Ez a rész annyira csúnya volt, hogy el is kezdett így visszahámlani, és így pergett le róla a bőr. De viszont, amit észrevettem, hogy amióta ezt a szérumot használom, eltűntek ezek a pirosságok, sokkal üdébb, sokkal tisztábbnak látom az arcomat. Persze, ugye nekem sok a pattanásom, a szeplőm, így nem látni azt, hogy mennyire üde, mennyire tiszta, mennyire jót tett az arcomnak. Itt ott még van itt egy pár fekete pontom, ilyen mit eszelem, meg itten, de azok is halványonak, nem mondom, hogy ennek a szernek, szóval félreértés ne történjen, de összképben én nagyon meg vagyok vele elégedve. Úgy szoktam, hogy reggel csak sima vízzel mosom meg az arcomat, áttörlöm egy tonikkal, felviszem a szérumot. Nem is kell hagyni beszívódni, mert, vagy beledörzsölni, mert olyan könnyen és olyan hamar beszívódik, hogy egyből tehetem rá az arckrémemet. Nézzétek el a kis csomagolását, mert szegény már a végét nyomja, már teljesen így ki kell csavarni belőle, úgyhogy napok kérdése, és el fog fogyni. Addig szerintem ezt fogom reggel este használni, mert a DM-ből szeretnék rendelni majd ismét egy baleás arckrémet, tudjátok, hogy azt nagyon szeretem. Ez egy nagyon zsíros arckrém, mégis így a kettő kombinációja egyben nekem valahogy bejött, de jobban szeretem egy sokkal lágyabb krémmel, mint evel a zsírossal. Mert így evel a zsírossal összetéve kicsit olyan sok az arcnak, de hála jó égnek, amivel a szérum nagyon könnyen beszívódik, így a krém is be tud utána szívódni, de egy könnyebb gélállagú krémmel, vagy egy kicsit higabb, amik nem ennyire zsíros krém, sokkal jobban passzolnak. Lényegében ez is jó, tették a dolgukat, helyrehozták az arcomat, puha, sima, üdébb, frissebb és látványosabban szebb. Amit észrevettem, még amióta az arcszérumot használom, ugye tudjátok rólam, hogy nem használok szemkörnyékápolót, hanem vagy a szérumokból, vagy a krémből szoktam dupla réteget felvinni a szemem alá, mert nem vagyok egy szérum, szemkörnyékápoló szérum kedvelő. Nem mondhatom azt, hogy kedvelő, mert szeretem őket, csak szerintem ugyanazt tartalmáznak, mint ezek. Na mindegy. És amióta Ildikónak a csatornáján láttam, hogy ő ezt használja szemkörnyékápolónak is, azóta észrevettem, hogy kicsit olyan üdébb a szemem alja, és nincs annyi ráncom, ám hogy nincs, van, csak nem annyira látványosak. Én meg vagyok vele elégedve, nekem tetszik, jó, és szerintem újra vásárlós termék lesz, mert egy kincs. Egy kincs. Tudjátok rólam, hogy szeretem azokat a pici-pici kis műanyagban kis ampullákat, nem azokat a nagy ampullákat, hanem azokat a kis kapszulákat. Ugyanúgy a hialuronsavasat, de az 800 forint, és van benne 7 adag, ami nem elég két használatra, míg ez 1200 forint, és 30 milli van benne. És még egyszer megmutatom, lassan 2 hete, 3 hete használom, és még a feléhez sem értem. Este meg ugye úgy szoktam, hogy megint arcot mosok, de ugye akkor már arctisztítóval, utána a szérum, és rá csak simán a ez az éjszakai arcmaszk. Azt szerettem volna mondani, hogy aki persze megteheti azt, hogy beruházzon egy 9, 8, 10, még lehet több tizenezres ránctalanító szérumokat, vagy krémeket, vagy hialuronsavas termékeket, az persze
tegye meg, de, bocsánat, de azoknak a személyeknek, akiknek nem, hogy nem tehetik meg, hanem más fontossági sorrendben állnak a dolgok, és nem szeretne nagyon sokat költeni a kozmetikumokra, vagy a bármilyen termékekre, hanem inkább drogériás változatot szeretne vásárolni, annak teljes szívvel tudom ezt ajánlani. Nem tudom, mi van, de az éjjel is annyira csúnyán kapart a torkon, bocsánat. Nem szeretném még köhögni az egész videót. Az annak teljes mértékben tudom ajánlani. Nekem bejött, szeretem, és biztos, hogy újra fogom még vásárolni. Arra gondoltam, hogy még próbálok ki az Izanától termékeket, és váltogatva fogom használni egyik reggel ezt, másik reggel azt, vagy egyik nap ezt, másik nap azt, és akkor így valahogy meg kialakítunk egy rutint. Remélem, hogy tudom így válaszolni a kéréseitekre, és elegendő információt adtam róla ahhoz, hogy kipróbáljátok. Szerintem ár-érték arányban nagyon jó termék, és jobb termék, mint amit a DM-ben lehet kapni. Igen, kimondtam, senki nem várta volna ezt, hogy kimondjam, mert mindenki tudja rólam, hogy imádom a DM-et jobban, mint a Rossmann. De mióta ide költöztünk Berettyói falu mellé, sajnos csak Rossmann van mellettünk, DM csak Debrecenbe, így áttérek lassan a Rossmann termékeihez. DM-től is fogok jövő héten rendelni egy nagyobb csomagot, mert szeretnék venni arckrémet, meg samponokat, és akkor így már azt mondtam, hogy teszek fel egy nagyobb rendelés, kimondottan csak Balea termékekkel, hogy az legyen majd a videónak a lényeg, hogy csak Balea termékek, semmi más ne legyen benne. Úgyhogy ez lenne még egyszer, megmutatom nektek. Próbáljátok ki, egy próbát szerintem megér, mert ha nem is válik be, vagy nem is lesz jó, csak 1100 forintot dobtunk ki az ablakon, nem 7000-et, nem 5000-et, meg 8-10 ezreket, mint egy márkásabb szérum, de ismétlem, drogéria viszonylatban és árérték arányban szerintem nagyon jó. Úgyhogy teljes szívvel tudom nektek ajánlani, és ha kipróbáltátok már, írjátok meg a komment részlegben, ha meg ki fogjátok próbálni, azt is írjátok meg, és esetleg, ha majd idővel lesz nektek is egy véleményetek róla, akkor szívesen várom a véleményeteket a komment szekcióba, vagy az Instagramomon, ahol Notin Tíme a nével meg tudtok találni, vagy a Kukac Timi Timici nével meg tudtok találni Instagramon, ottan üzenetet is írhattok meg, mindenkinek válaszolok, és ottan több tartalmat is találtok tőlem, napi rutinból, meg a nap, mindennapjainkból jobban mondva. Úgyhogy az Instagramon is várlak titeket. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok, vigyázzatok magatokra, további szép napot kívánok mindenkinek, jó pihenést, jó munkát, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!